Sziasztok, ez itt a Metal Sziget, itt vagyunk Mártéjon, a Lowland új helyszínén. Itt vannak velünk a szervezőgárdából ketten is. Sziasztok! Geri a főszervező, illetve hát Laura, aki kettős ügynökként működik, hiszen Metal Sziget tagként és Lowland szervezőként is közreműködik. Kicsit körbejárjuk az új helyszínt és bemutatjuk, hogy mire lehet számítani az idei Lowland Fesztiválon. Itt vagyunk Gerivel és Laurával, hát nem a Lowland Fesztivál területén, de nem sokkal arrébb, a strandon, a Mártélyi strandon, ami talán az egyik legattraktívabb része a környezetnek. És itt egyből is rá is térnek az első kérdésre, hogy sikerült megtalálni ezt az új helyszínt, miért pont Mártély? Hát igazából ezt a helyet már egyszer már néztük. Még 2021-ben, csak hogy akkor még nagyban zajlott a Covid, és akkor jobbnak láttuk, hogy valami másik helyszínen egy kicsit eldugottabban, de hát tapasztaltátok sokan, hogy rohadt meleg vagy nyáron, kellett egy vízpart. Igen. És adott volt a helyszín, ismertük a polgit valamilyen szinten, és akkor megkérdezte, hogy nem lehetne. Ő megmondta, hogy de lehetne. De lehetne. Igen. No, és mit lehet elmondani az új helyszínről? Infrastruktúra terén, méreteiben, kaja, pia, vizes blokk, minden, ami... Méreteiben egy lehelettel kisebb, mint az előző helyszín, kb. Egy 2 hektárral. Ez magát a körbe kerített részt jelenti. Egyébként meg a külső parkoló együtt körülbelül ugyanakkor lehet, hogy hozzávetőlegesen. Kaja szempontból szinte ugyanaz lesz, mint tavaly. Az igazából szerintem nem volt olyan rossz. Nem tudom. Szerintem nekem teljesen bejött, főleg ez a menüs tudsz, ez király volt. Hát pont ők nem lesznek, de lesz másik menü helyett. Nem baj. Sajnos ők nem tudnak jönni. Tehát összesen 4 kajás lesz, pizza, milyen sülkobász, meg hambi, meg hát, lángos. Ilyen szokásos fesztivál kaják, meg lesz menü. Infrastruktúrában hát azért jelentős előrelépés már csak olyan szempontból is, hogy beléptetésnél nem kell 4 napot kint rohadni a napon egy sátor alatt, hanem mondjuk itt van hozzá egy épület. Elsősegély is az is rendes épületben lesz, nem pedig egy sátor alatt. Ha minden igaz, akkor lesz a crewnak is egy ilyen kis saját elzárt része, ahol tudunk dolgozni napközben. Na meg ugye a vizes blokkok, tehát ami tavaly mondjuk egy fájó pont volt biztos sok mindenkinek, hogy nem volt angol WC, na ez most idén változik megint, reméljük majd most tudják használni az emberek, tehát lesz rendes angol WC meg tusoló is. Kettő kocsma lesz, az egyik az csak napközben van nyitva, egy kisebbik, és természetesen a kis színpad mellett ugyanúgy, ahogy tavaly is a sátorban ott lesz a nagy kocsma. Színpadokról mit lehet elmondani? Hány lesz? 2 színpad lesz, és marad a 2 színpad. Igazából ugyanolyan felállításban, mint tavaly, csak pontosan a tükörképe. Tehát tavaly ugye úgy volt, hogy a Ford Underground merch volt, és utána volt a nagy, a Ford Beteme, tehát most fordítva lesz, hogy elsők a nagy, merch, utána a kicsi. Hagyományőrzők? Lesz. És már egy másik csapat, mert akik tavaly voltak, ők most nem érnek le. Egy igen neves hagyományőrző rendezvényen vannak. Wow! És esetleg valami egyéb más? Lehet paintballozni majd. Na, sikerült. Lehet paintballozni.
Lehet majd lüdöngetni. Lehet. Hát meg ugye most az egész karaoke quiz, ez minden össze lesz foglalva egy új helyszínen, ami az Offlandünk. Ott lesz egyébként az egyik kocsma is, hogyha ez egy kifejezetten jó kis ilyen napközi lesz a gyerekeknek. Kikből áll a Lowland Crew most jelenleg, nem tudom, hogy változott-e bármit is. Mennyien grundoltátok össze most ezt a jelenlegi fesztivált, hogy mennyien fogjátok? Hát van maga a crew, ami egy aránylag egy nagyobb létszám. Azt most fontosan nem is tudom, hányan vagyunk ott. 20? Hát kb. Egy 20. Itt vannak benne olyanok, akik tavaly önkéntesek voltak, és úgy kerültek be a crewba. Vannak, akik már eleve régi tagok voltak. Most azt hiszem idén nem volt, hogy valaki távozott volna, eddig csak jöttek. De magában a fesztivál jóval kevesebb ember által épül. Igazából a szervezés része az mindössze egy 3-4 fő. 3-4 fő, maximum 5. És ha már az embereknél tartunk, hány embert vártak a fesztiválra? Hát én várnék nagyon sokat. De a méretek? Természetesen ugyanúgy 1000 fő alatti fesztivál maradtunk. Hát remélhetőleg az 1-5-600 látogató az jelen lesz. Ezen fel ugye plusz a dolgozók, meg a zenekarok. Hát itt, hogyha megnézi a jó ember, aki jön Lowlandre a felhozatal, akkor egy kicsit azt tűnik fel, legalábbis nekem. Egy kicsit grindolósabb, górosabb lett a felhozatal. Igazából jelenleg a booking részét, a zenekarok részét elsősorban Gerivel együtt 3-an visszük. Az egyik eddigi szervező most egy kicsikét kevésbé érne, és ő most egy kicsikét a csapatból úgymond, nem egyáltalán nem arról van szó, hogy kivel, csak úgy kevesebb dolgot tud vállalni. Hát kicsit háttér van most. Igazából ez a legcélra vezetőbb, hogy olyan zenekarokat hívunk, ami bulizósabb. Amikben egyediek vagyunk, és amikre van igény. VHK hogy jött? Ez nagyon grind. Nagyon szereti sógornőm. Egyébként nem, de tök jó a VHK. Én nagyon meglepődtem, hogy mennyien pogóznak VHK koncerten. Na és akkor Nano War of Steel. Hát a Melles Andrissal nagyon, nagyon jókat nevettünk rá Canon a Nano War of Steel-en, és akkor így kitaláltuk, hogy hívjuk már el. Jó. Úgy persze azért jobban megfejtettük a kérdést, de igen, valószínűleg nagyon jó lesz a Nano War of Steel. Kicsiket azért másabb, de mégis azért beleillik a Lowland környezetébe, pontosan azért, mert nagyon ilyen bulizós fajta zene, de mégis azért nem a csihipúj, nem csak a death meg a grind. Lenne egy olyan kérdésem, hogy Sex on the Beach cocktail lesz? And you burned my soul like the Fentov Church in 1992, baby. And all I want to tell you is... Hát ez majd atán múlik. De egyébként nagyon jó koktélokat tud a főpótosom. Ilyen, lehet promózni.
Most hát tényleg saját a kocsma. Saját cégem van, minden, úgyhogy... Kft. Én vagyok. Saját emberekkel. Úgyhogy ez kurva jó lesz. Szerintem lehet, hogy már lesz ilyen. Ha oda mész a pulthoz, és mondod, hogy kérsz egy koktélt, egy ilyet, egy szexandőrűsöt, akkor biztos, hogy kapsz. Tehát aki Lowlandre akar jönni, az tud majd hagyományőrizni, dobálgatni ilyen dárdát, egymást szarrá lőni paintballon, és kb. 500 méterre? Maybe a strand is. De nincs az annyi. 2-3 perc gyalog. Szintén 2-3 perc, ami egyébként eddig ez gondot jelentett, tehát trafik vagy vegyesbolt, egyébként a busz megálló, a vonatállomás, ezek mind pár perc gyalogútra vannak. Felpakolva megjárod 10 perc alatt a város. Ja, meg rendes út vezet Mártéra, tehát nem kell azon aggódni, és szétesik az autód rajta. A megközelíthetőség tekintetében, amennyire én néztem, úgy nem lesz probléma. Lesz-e külön fesztiválbusz, hogy ezt a helyi járat bőségesen kiszolgálja, vagy ezzel kapcsolatban? Hát jelenleg nem volt annyi visszajelzés a fesztiválbuszra, hogy ezt érdemben, tehát úgy, hogy megérősen meg lehessen csinálni, eddig tehát az is veszteséges lenne, így nagy valószínűséggel a helyi járat, és ugye ezek a helyi járatok és a taxitársaságokra kell majd támaszkodni. Igen. És ugye a Lowland az híres volt mindig is arról, hogy magának az őstörténete is kicsit olyan, hogy ilyen do it yourself. Mennyire alapul az egész Lowlandnek a működése az önkéntességen? Mennyire önkéntes ez? Mennyire emberközeli? Maximálisan önkéntes az egész, tehát itt ebből, aki dolgozik benne, az gyakorlatilag nullát profitál, és a szűk belső mag az gyakorlatilag heteket, hónapokat áldoz az életéből, szabad idejéből ahhoz, hogy ez létre tudjon jönni. És itt is szeretném nekik megköszönni, hogy rajtam kívül vannak még olyanok, akik tényleg ennyi áldozatot hoznak ezért az egészért. Ez annélkül nem működne. Tehát ez máshogy nem lehet, itt ez csak úgy lehet, hogyha van egy ilyen társaság, aki komoly áldozatokat hoz, és úgy lehet ezt összerakni, itt jelenleg még erről van szó. Tényleg, tehát itt vannak olyanok, akik ugye egyetem mellett, munka mellett csinálják, van, aki külföldről gyakorlatilag ilyen távolról home office-ba segít be nekünk, nem is kicsikét. Van, aki ki nem veszi a headsetet a füléből egész nap, és bent melóhely közben, és akármikor elérhető, és azonnal intéz bármit. Hát sokat kell azért. Tehát van az olyan, amikor itt nélkülözni kell, és akkor csinálni helyette a fesztivált. És akkor még egy bónusz kérdés, ami talán nem került szóba, hogy az off-programok ugye volt szó hagyományőrzésre, paintballról, de egyéb off-programok esetleg még várhatóak? Persze, várható. Lesz-e off-land? Lesz társas. Például a tavalyi RPG-ség azok tudja, hogy vannak. Lesznek ismét kvízek, lehet majd karaokézni, ennek most van normális helyszín. Tervezek ilyen váltójátékokat, még igazából ezeket már így elterveztem. A megvalósításra még, hát majd az önkénteseket befogatom. Bocsánat, az Ákos, a Rabbit Tattoo-val, aki a fesztivál dizájnját csinálja, ő nagyjából egész nap kint lesz, és testfestést csinál, nem tudom, vele is lesz beszélgetés, illetve még csomó ilyen kis apró programmal készül. Meg Ráid úr is kint lesz masszőrözni. Illetve ugye tavaly kezdődött egy ilyen újabb része a Lowlandnek, a tehetségkutató. Semmi baj. Szinte el is felejtették. Nézzétek moddalába, hogy elég nehéz úgy interjút se, hogy szarrázunk közben, de... Nem, még nem annyira tük. Szóval a tehetségkutatóról mit lehet tudni? Hát jelenleg kiraktuk, jelentkeznek a zenekarok, várjuk a jelentkezőket. Idén is sikerült elég jó kis díjakat összehalászni, például lemezkiadás, stúdióidőből kedvezmények, ezek egész jelentős, tehát ott az első helyzetnél 25% az egy lemezfelvételni, még kb. 1,5 millió, ott abban 25% az már egy jó pénz.
videoklip készítés 50% kedvezmény, póló design tervek, zenekarfotózás, interjú van benne. És idén is nagyjából úgy képzelhetjük el a tehetségkutató fellépőket, hogy a fő fellépők előtt lesznek néhány órás. Így van, igen. Tehát szerda kivételben, csütörtök, péntek, szombat koncertek előtt fognak majd fellépni. Hánytól lesznek koncertek? Meddig? 5:30-tól éjjel 1:30-ig, utána meg after 3-ig. Tehát akkor nem az lesz, hogy délután 2-kor kell szarrá égni a napon, hanem... Nem, meg olyan tehetségkutató a sátorban lesz, tehát nem szarályos meg, hogyha lehet hinni az előjelzéseknek, akkor 30 foknál nem lesz több. Most még június végén, úgyhogy talán ez jó is lesz. Eszembe is jutott az még az off-programokhoz, vagy nem tudom, nagy eséllyel tudom sorolni, meg félig meddig a fellépőkhöz, hogy most lesz ilyen meet and greet, amikor bizonyos zenekarok, akik belemennek ebbe az egészbe, ott tudtok velük találkozni, fotózkodni, aláírásokat gyűjteni. Ez pedig a máspultban lesz megrendezés. Ez akkor a megrendezés. Azt lehet tudni, hogy ez hány zenekart érint jelenleg, vagy van erről valami public info még? Még nincsen, mivel még a Sarah Burho belement, ha jól emlékszem, a Kripta belement, a Jungle belement, az Alien Fucker belement. A Fulci belement. Ezek biztosan. Aztán még ezek így hogyan alakul, azt még meglátjuk. És még lenne egy kicsit köcsög kérdésem, de árak tekintetében mennyire változik a tavalyhoz képest, hogy erről lehet-e bármit tudni? Hát mivel a sörgyár is egy 3-szor emelt árat, így tavalyhoz képest, megpróbáljuk tartani a tavalyi árat. Tavaly azt hiszem, egy Csapódriher volt egy 1000-es, még 1100. Hát ilyen fesztivál. Próbáljuk amennyire levinni, de hát nyilván tehát ki kell termelni a pultosoknak a bérét, meg stb. Meg ugye tehát ott van kedvencünk, hogy az áfa is rajta. Jó, hát azért még szerintem, ahogy láttam a tavalyi fesztiválokat, még mindig mi voltunk a legolcsóbb fesztivál, és valószínűleg most is tavalyi fesztivál. Valószínűleg most is mi leszünk a legolcsóbb. És nem csak itt a italok terén is. Tehát ide azért lehet jönni nyugodtan. Nem kell inkább... Kijavittam magam, mi voltunk a legolcsóbb metal fesztivál, vagy rock fesztivál, vagy akármilyen hasonló zenei fesztivál. Értitek? Értjük. És így az interjú végéhez érkezve, jövőbe tekintve mit vártak a fesztiváltól, mivel lennétek elégedettek, milyen reményeitek vannak a fesztivál kapcsán? Amivel én elégedett lennék, hogy lenne annyi látogatónk, hogy ne kelljen problémázni a fesztivál után, tehát hogy ne legyen megint veszteséges, mint ahogy az elmúlt évek, és aztán a jövő évet könnyebben tudjuk tervezgetni nyugodtabban. Én ezzel nagyon elégedett volnék, hát nyilván azzal volnék baromira elégedett, hogy behúztuk vihar nélkül, de bármiféle durva baleset nélkül, vagy ilyesmit, tehát hogy ilyen lehetőség szerint eseménymentesen lezajljon a fesztivál, érezze jól nagyon magát mindenki, meg a szervezőség ne szopjon utána. És hogy ne legyen dögmeleg, bár ez elég sokat segít, hogy nem július végén van. Ez azért nagyon sokat számít. Hát ebben nem lesz meleg. Ha már vízpárt, amúgy a szúnyogításról is beszéltünk a városvezetéssel, szóval ez elvileg talán meg is kezdődött a gyérítés, én úgy tudom. Most nem lesznek szúnyogok? Május közepe van. Pockók lesznek. Egyet láttunk, és 2 vannak. Pockók meg pók, az mindig van. Érte nyugszik, pácának, ilyesmik, gólyák. Nagyon szép tényleg a környezet. Nos, így a vége felé akkor van még valami, ami nem tettünk fel kérdés, és kimaradt, és szeretnétek még róla beszélni? Hát talán annyi, hogy amit említettünk, strand, hogy ez nem magában csak egy strand, hanem ez ugye ez a tájvédelmi körzet, a Tisza holtág. Itt azért van lehetőség kirándulásra is, abban az irányban egy kis tanúsvény, meg így, ami arra hátra nagyon messzire, arra van egy nagyobb tanúsvény, az egészen az élő Tiszáig kivezet. Ez egy gyönyörű túra, az egyik az kb. Egy ilyen 40-50 perces, a másik az egy közel 3 órás kis gyalogolás, de igazán megéri, mert annak a végén van egy kilátó, baromi jól néz ki, igaz, ilyen kis vadregényes, nagyon jól néz ki, még vannak itt vendéglátóegység, meg hát szép az egész.
Természetesen még itt vannak ilyen szubbérlési, meg csónak, meg egyéb bérlés lehetőségek itt a strandröplabdapálya. Minden egyéb. Ez egy jó hely. Vízi bicikli, cicák. Az is, a cicák vannak. Nagyon sok és cica van. gyönyörű táj. Egyik haverom azt mondaná, hogy Márton, ez egy faszahely. Azt hiszem, ez egy nagyon jó zárszó. Úgyhogy hát köszönjük szépen a lehetőséget a beszélgetésre, illetve Köszönöm. a szervezését a Lowlandnek, mert hát Magyarország egyetlen extrém metal zenei nyári fesztiválja, illetve hát az Alföld talán egyetlen metal fesztiválja is. Nem hibáztam nagyot szerintem. És hát nagyon szépen köszönjük a munkátokat, és gyertek Lowlandra, meg kurva jó lesz! Sziasztok! Hello. Ciao.